Most nincs benne az a türelem, amit épp jellemezte őt az előző meccsére. Ugye az ember azt várná, hogy bizony Woodhouse kezd. Ez mind a kettő breakleg volt. Lehet, hogy George Noble mondott be rosszat, és Hetát hívta oda. Hoppá. 39. Mind a ketten keresgélik. 3 nap után jönnek vissza, bár ez ebből a szempontból nem mérvadó, mert csak 3 napig nem volt játék. 180! Egyébként lehet, hogy pont ez a kis közjáték volt az, ami aminek köszönhetően sikerül elindulni egy másik irányba Damon Hetának. Ugyanígy szükség van egyébként Woodhouse-nak is arra, hogy magasabb, annak ellenére, hogy vezet, hogy magasabbra tudja emelni egy kicsit a játék szintjét. Azaz. 4. 5. 180! Ilyen volt már. Damon Hetától is. Hát azért mondom. Igen, hoppá, jön a játék. 180! Lehet, hogy Noble rájuk szólt, hogy figyeltek ma oda egy kicsit, fiúk. Benne van, menjünk tovább! Jó, az 57! Igen! Bedobja! Gali! Bedobta! És megint 60 000! Megint 60 000! Jaj! Megyek haza! Adani, nézd meg Woodhouse-t! Jó! Figyelj, nézd meg! És ő is örül annak a 60 000-nek. Mondhatnánk, amit a másik, a nézők közül valaki kapni fog. Mondhatnánk, hogy benne volt a játékban, de ez most abszolút nem volt benne. Az előző mérkőzésnek a játékához, igen, benne volt Hetának. És rádob a 9-9-ra, hibázza a dupla 12-t az előző meccsen, oda néz! Woodhouse, de jó! Woodhouse, de jó! Figyeld, hogy örülnek neki a nézők miatt. Hát csak közben írtam egy listát. Az összes 9-9-omnak a gazdát. Jaj, de jó! No! Várjál, mert hozzáírunk. Woodhouse-t. Gyönyörű. És azért arról se feledkezzünk meg, hogy itt újabb 60 000 font megy a prostatarák ellen. Igen, és a nézőknek, de azt majd nem tudom, hogy elrakják, ezt vissza kéne nézni. Az, amit Woodhouse művelt a háttérbe. Óriási. Na végre. Na Zolikám, akkor... Figyelj, de amúgy szerintem Heta már érezte, tehát érezte, hogyha ezt kívülre dobja.